iskolába, hogy én nem vagyok egyedül, itt van 2 testvérem is, meg folyton engednek mindent. Meg nagyon kedvesek is. Nekem az a jó ebben az iskolában, hogy én sem vagyok egyedül, hanem itt vannak a barátaim, meg... Mert a tanárok jók, kedvesek. A környezet. Jó a közösség, jó programok vannak. Családias környezet. Én a tesit szeretem, a matekot, a magyart, hát amúgy minden tárgyat. Én a tesit szeretem nagyon, a etikát szeretem nagyon, a németet, meg nagyjából én is mindent. Az érték, amit magammal viszek, az a barátok. A tudás, amit átadtak a tanárok. Az, hogy jók itt a tanárok, meg minden szünetben jót tudunk játszani, meg minden óra nagyon jó. Új dolgokat kapunk, amivel a kicsik is tudnak játszani, illetve a nagyoknak is élni lehet. Igen. Ha véletlenül elrontasz valamit, akkor nem nevetnek ki az osztálytársaid. Nagyon jó ez az iskola. Azért választanám. Másodnak ezt az iskolát, még kiemelkedő az oktatás, és nem úgy mész el. Akiket hallottam, mondták, hogy nem úgy mész el innen, hogy a osztály legrosszabb diákja vagy, hogy az előző iskoládban innen semmit nem tanítottak, hanem innen úgy mész el, hogy igenis tudsz valamit. Én szerintem a tanárok miatt, mert hogy nagyon kedvesek, és tényleg törődnek a diákokkal. Nagyon jó a közösség, a barátok, és egy olyan tudással mész el, amit máshol tudsz használni is. Legyél te is tagja Lipói iskolának!